1986. A 80-as évek közepe. Hollywood ontotta ki magából a jobbnál jobb blockbustereket. A hidegháború még dúlt, de már Gorbacsov volt a Szovjetunió pártfőtitkára, és Csernobil is megrázta az egész világot. Azonban ez a világ ekkor még teljesen más volt. Nem volt Instagram, YouTube, Twitch vagy Spotify. Az emberek szórakozás gyanánt inkább kirándultak, mint sem otthon ültek. A kirándulások fő központja leginkább a nemzeti parkok voltak. Azonban a nemzeti parkok többsége életveszélyes. Tele van vadállatokkal, mint például farkasokkal, medvékkel vagy egyéb más ragadozókkal. És ha ez mind nem lenne elég, akkor még ott vannak a velem egykorú pölcsfejek is, avagy a vandálok. Amikor a turisták épségéről és biztonságáról van szó, akkor jövünk. Mi vagyunk a biztonsági felügyelők, a vadőrök, ha úgy jobban tetszik. A mi dolgunk az, hogy a turistákat biztonságban tartjuk. Ha nem sikerül, akkor neked kampó. Mi életeket mentünk és erre tettük fel az egész életünket. Ehhez elhivatottság kell. De ha csak a pénz miatt lettél vadőr, akkor ezt beszoktad. Ez vagyok én, Danny. Lassan egy éve ebben a szakmában utazok. Nyári munkában dolgozok még mindig itt a Grace-Win Nemzeti Parkban. Sok dolgot tanultam már erről, azonban nekem még nem volt lehetőségem embert menteni. Azonban egy szolgálati időm alatt minden megváltozott. Úgy kezdődött, mint minden átlagos este a 4-es toronyban. Várj, mi történt? Mondtam, a csávó a boltban egyszerűen csak rohamot kapott. Hála az égnek, a mentősök hamar kijöttek és elvitték. Úristen, de azóta jól van. Nem tudom, mi lett vele, de remélhetőleg nem esett baja. Akkor gondolom nem volt valami jó napod. Hát, őszintén szólva nem volt rossz napom. Ez persze leszámítva. Mikor jössz haza, szívem? Hiányzol. Te is nekem, Emily. De tudod, hogy muszáj éjszakáznom. Nem tudom, mikor lesz újabb lehetőségem embert menteni. Miért akarsz folyton hősködni, Dan? Nézd. Fontos vagy nekem. De az, hogy egyszerűbb életünk legyen érettségi után, az még fontosabb. Jó, mindegy. Akkor majd várlak haza, szívem. Jó reggelre otthon leszek, Emily. Szia! Szia. Mőzó itt, Danny. Jelenleg nem vagyok otthon. Hagyj üzenetet a Sípszó utcán. Önnek 5 új üzenete érkezett. Szia, szívem! Találd ki, hogy mi van rajtam. Ha megkapod az üzeneteimet, akkor mondom, hogy légy vedd fel a telefont. Szervusz, Daniel. Remélem jól ejtettem a nevedet. Na mindegy. Szóval, először is köszi, hogy beugrottál estére Harold helyére. Nem tudom, miért osztált a sráccal, de ez nem lényeges. Szóval, tudod, mit kell tenni, ügyelj arra, hogy az erdő biztonságban legyen, és ha lehet, akkor maradj ébren. Na jó éjszakát! Szia, megint én. Nézd, történt egy kis változás, a jövő héten ismét éjszakás leszel. George műszakot váltott, és így üres lett a péntek esti műszak. És te leszel a szerencsés. Na, csak ennyit akartam, ma már nem is zavarlak. Puszi! Hát de jó, bazd meg! Mikor az ember azt hinné, hogy lehetne egy nyugodt péntek estéje? Az utolsó üzenet törölve. Törölve? Fogadjunk megint a deszkások. Kapják be. Fizessen mindössze $10.99 ezért az innovatív elektronikus teniszütőért, és váljon ön a pálya királyává. Elektrotenisz. Már kapható a sportüzleteinkben. Mikor az ember azt hinné, hogy lehetne egy nyugodt, esőmentes péntek éjszakája, becsap a villám. De jó. Nem tudtam, hogy Chuck is ma éjszakázik. Haló?
Haló? Van ott valaki? Igen, nevem Daniel Donahue. Miben segíthetek? Ki maga? Kárkószor vagyok, de a barátaimnak csak Cici. Itt vagyok a 8-as toronynál. Akkor te világítasz ki onnan? Igen? Mit keresel te ott? Hogy jutottál be? Délután érkeztem ide. Pár suhanc bekergetett az erdőbe. Eltévedtem, aztán meg a biztonsági létrán felmásztam ide. Figyelj, én lehet tudok neked segíteni. Mégis hogy? Hát igazából csak navigált tudlak, de ha tudsz együttműködni, akkor ki tudok téged juttatni innen. Rendben, de akkor segítened kell. Mert én nem látom át az erdőt. Rendben. Akkor első lépésként hagyd el az őrtornyot. Halló? Kint vagyok! Szakad az eső! Figyelj! A térkép szerint kb. 100 méter kéne egyenesen haladnod a kijelölt turista ösvényen. Majd elágazásra szoksz érni. Igen? Na és ott jobbra kell majd fordulnod. Arra lesz a többi őrtorony. Vettem. Rendben. Sietek. Bassza meg! Igen? Tűnj onnan! Mi? Tűnj onnan! Az a kurva vihar! Cici, el kell tűnnöd! Mégis mi? Cici! Cici! Egy medve. Cici! Miért? Miért hoztál ide? Kárl! Csak álmodtam. Halló? Minden oké? Nem hívtál vissza. Bocsám, elaludtam. De már indulok haza. Jó, várlak haza. Rejtélyes egy álom volt. Meg kell hagyni. A terapeutám azt mondta, hogy ez csak a bizonyítási vágyam miatt jött elő. Azt mondta, próbáljam meg elnyomni majd magamban a hősi vágyat.
Úgy néz ki, sosem lesz meg, ahogy is tettem, amit akartam. Mert, mint kiderült, már rég megkaptam. Then you're left in the dust unless I stuck by you. You're a sunflower. I think your love would be too much, or you'd be left in the dust unless I stuck by you. You're the sunflower. You're the sunflower. Yo no sé lo que tú tienes, cómo haces lo que quieras con mi vida, tú te vas y luego vienes. Yo no sé qué tienes tú, pero a la vez yo pienso que no me convienes. A veces trato de buscar una salida rápido, tú me detienes. Así de loco tú me quieres, pero soy un loco por ti. Tú no sabes lo que por dentro yo siento por ti. Y por más que no quiero verte, vuelvo a repetir. Y sentir cada parte de tu cuerpo cuando estás aquí. No te puedo mentir, siempre estoy buscándote. Trato de alejarme y tú acercándote. De lo que nos pasa siempre culpándote. Pero se me olvida cuando te veo desnudándote. Y no sé por qué. You'll be left in the dust unless I stuck by you. You're the sunflower. I think your love would be too much, or you'll be left in the dust unless I stuck by you. You're the sunflower. You're the sunflower. Ese día que te conocí, no sabía que iba a ser así. El girasol más lindo del jardín.